Körülbelül 100 ember dolgozott azon, hogy ezek a különféle programok létrejöjjenek, amelyeken viszont a résztvevők száma sok százra tehető. Az is a lényege egy-egy ilyen napnak, amit mi ilyen civil terepjáró programnak neveztünk el, hogy azok az egyesületek, akik benne vannak ebben a kooperációban, azok adjanak egymásnak valamit, és így jönnek létre ezek a különféle bemutatók, hogy a Hastánc Egyesületnek a tagjai, a jogások, a szalszások, lesz majd művészeti foglalkozás. Tehát most gyakorlatilag egymásnak adunk bemutatót, egymásnak mutatjuk be az egy-egy szervezeten belül lévő értékeket, és én a fellépőknek, közreműködőknek, a bárnaiaknak, az agyvarónaiaknak, a rokkantelepieknek, a hastáncosoknak én ezúttal is szeretnék köszönetet mondani, és van még igaz a pályázati programon keretén belül a Városi Rendőrkapitányság úgymond nincs megnevesítve, de ők folyamatosan benne vannak ezekben a közösségi programokban, és külön nagy-nagy szeretettel szeretném Vágvölgyi Zoltánnak megköszönni, civil referensnek, hogy ő minden nagy rendezvényen elhozza azt a fajta missziós munkáját, amit ilyen baleset megelőzési program keretében ilyen motorszimulációs bemutatót tart, mint egy megelőzendő módon, hogy közlekedési balesetek jöjjenek létre motorral, motorkerékpárral, úgyhogy hálás köszönet a rendőrségnek, hogy mindig jelen van és jönnek, és lehet rájuk számítani. Én ezzel meg is köszönöm a figyelmeteket, jó szórakozást kívánok, gyertek, ismerkedjetek meg velünk is. Szeretném felhívni még a figyelmeteket, hogy ott, ahol a csocsó van, az épületnek a jobb oldali részén, ott lehet üdítőhöz, zsíros kenyérhez jutni, aki kávét vagy egyéb más szeretne, azt pedig az épületen belül meg tudja tenni. Nagyon szépen köszönöm, minden jót mindenkinek! És akkor addig, ameddig a Sakina tánccsoport elkészül, és közben a repülőgép bemutató is zajlik, addig néhány szót röviden a Rokkantelep Egyesületről szólnék. Nem tudom itt a jelenlévők közül hány rokkantelepi lakos van, de megpróbálom megragadni ezt a lehetőséget is arra, hogy népszerűsítsük az Egyesület tevékenységét, és fölkérjük azokat arra, akik még esetleg nem találkoztak velünk, hogy keressenek minket, szórólanyunkat olvassák, az elérhetőségeinkkel próbálják felvenni velünk a kapcsolatot, mert a Rokkantelep lakosai érdekében kifejtett közösségformáló tevékenységünk viszonylag szűk körre korlátozódik az érdektelenség miatt. A Rokkantelep tevékenységé körében nem a választókerületet tekintjük, a mostani kialakított választókerületet, hanem az öregrokkantot, a munkásutat, illetve a bérházas részt, illetve most már nem zárkózunk el a vásártér felé való bővülés elől sem, tehát bármilyen közösségi jellegű javaslatuk van, várjuk, szeretettel igyekszünk megvalósítani, és a közösségformálás érdekében próbálunk tenni. Köszönjük szépen! Jó szórakozást kívánok mindenkinek!